Sziasztok, hölgyek, urak! Üdv újra a vízparton! Sorozatunk aktuális részében egy koratavaszi, már-már téli metódhorgászatra invitálok titeket. Egy baráti meghívás keretében jutottam el ide Varsádra, a Cikhalas Kft. Zárt magántavaira, ahol ugyan életemben először járok, de már most tudom, hogy jó helyen vagyok. A vízre nézve hihetetlennek tűnhet, de tegnap reggel még összefüggő jégpáncél borította, és a folyamatosan felerősödő déli szél, ami a forgatás napjára viharossá vált, feltörte nekünk a jeget, így tudtunk leülni ma horgászni. A szél gyorsan fel is kavarta a vizet, ezért azt gondolom, hogy nagyjából 3-4 fokos hőmérsékletű lehet, hiszen a tó alapvetően elég mély, hátul látszik a gát, ott 5,5-6 méteres víz is van, ahol most horgászom, ott 3, de ezzel a széllel, a gátnak fújó széllel mostanra már összekeveredett a mélyen lévő, melegebb és a jég felé a felszínen lévő hidegebb víz. A halak gyorsan aktívvá válnak ilyenkor, amikor lemegy róluk a jég, fényt is többet kapnak, illetve a vízhőmérséklet is megváltozik. Fél órája horgászom, ez a második halam, úgyhogy még nem maradtatok le semmiről. Vendéglátóm javaslatára a parttól 20-22 méterre kezdtem el horgászni, ahol a mélység már eléri a 3 métert, ez a legjellemzőbb egyébként a tó egészére, és a finomabbik bottal megpróbálok mindvégig ezen a távon maradni, a másik, erősebbik, 360-as pálcával pedig vész esetén majd keresem a halat.
nem csak, hogy az év első pontyozásán veszek részt a magam részéről, hanem az új Supernova Fine Faderek első olyan bevetésén is, ami már a végleges verzióval zajlik. A bottest maga egyébként a már jól ismert Supernova Light Fader tüskéjére épül, csak sokkal vékonyabb a fala. És ezt teszi parabolikussá, ezt teszi lágyabbá a fárasztások során. Nagy előnye ez az ilyen hidegvízi pecáknál, vagy a keszegezésnél, akár nyáron is, de alapvetően pontyos botról beszélünk. A bot tehát az új Supernova Fine Fader 330-as hozban. Az orsó szintén újdonság, nagy büszkeségem a Daiwa Lexa W, amelyből a W jelentését azt rátok bízom, hogy vajon mit akarhat. Ez az első közös megvalósult projektünk a nagymúltú japán orsógyárral. Tényleg nagyon büszke vagyok rá, hogy olyanná tettük ezt az orsót, ami ennek a mi horgászatainkhoz lennie kell. Két méretben kapható egyébként, a 30-12-es kb. 40-es méretű Match Edition, erre a könnyű féderezésre, vagy természetesen a meshbotos horgászatra ideális. A nagyobbik 40-12-es, amit a másik botra tettem, nem véletlen a Fader Edition névre hallgat. Ez már több mint egy méter zsinort húz be tekerésenként. Ez az igazi nagy ágyú a 360-390-es vagy akár 420-as féderbotokhoz. Fontos még megemlíteni, hogy az orsó mindkét fémdobján rugó zsinórklipsz található, és a hajtókarja egy mozdulattal csukható, ami versenyek felkészülés idejében vagy az összepakolásnál több bot esetén nagy előnyt jelent. A szerelék egyébként egy egyszerű gumis metód szerelék, 20-as vastagságú süllyedő monofil zsinórból, egy gumis Preston kosárból és egy nagyjából 8 cm hosszú, de 6-os vékonyságú fonott horogelőkéből áll. Horogból is kétfélével készültem. A finom cuccon ez a KKM vékony húsú füles horog található, szakál nélküli, teflonos felületű, fantasztikusan jól akad, nagyon szeretem. A benti erősebbik cuccra pedig ez a PR C1-es horog került 12-es méretben, ami jóval vastagabb húsú, nehezebb, de szintén szakál nélküli, teflonos felületű horog, nagyon jól akad. Lassan 3 órája horgászom ezt a rövid távot, nagyon élvezem, szó se róla, csak valahogy nem akarnak 2 kiló fölé menni ezek a halak sehogy sem, pedig tudom, hogy van benne nagyobb. Úgyhogy előveszem én a másik hosszú puskát, nem sokkal hosszabb 360-as Light Fadert. Azon 30 g-os a kosár, jobban meg is tudom talán tömni egy kicsit, és beküldöm ilyen 50-60 méterre, ott már még mélyebb víz van, kicsit közelebb is kerülök a halágyhoz, a régi patakmederhez, és talán fogunk így nagyobb halat. Viszont ahhoz már nem ezt a fekete kaját fogom használni, hanem megmutatom, hogy mit, sőt, megmutatom egyáltalán, hogy mik ezek a halas kaják itt velem.
mert hogy ma kizárólag erősen halas etetőanyagokat használtam, semmi édes cuccot, és úgy néz ki, hogy működik, így jégveszte után is. Szóval, ha metod, akkor halaskaja, még ilyen hideg időben is. Nyár óta zajlanak a tesztek, itt a végeredmény, ez az 5 féle halliszt alapú etetőanyag jelenik majd meg hamarosan. Én ebből ma 2-t használtam, a finom szemcséjű feketét a rövidebbik távra, és ezt a nagyobb szemű Monster G nevű kaját kevertem a bentire, meg is mutatom, hogy mi a különbség. Ahhoz, hogy jól látszanak a kaja összetevői, gyorsan lerostálom, amit már bekevertem egy pár órával ezelőtt. Alapvető összetevői és például halliszt tartalma nagyjából azonos a két keveréknek, a szemcse méretük viszont nem. Amíg a fekete egy homogén apró szemű kaja, addig jól látszik, hogy a Monster G tartalmaz nagyobb szemcséket is, nem csak nagyobb etetőanyag szemcséket, hanem például 2 millis halibut peletet is. A metódhorgászat egyik alaptézis, hogy a halat nem etetjük, csak oda csalogatjuk a horgászat helyére. Azért ennél a kajánál ez nem így van. A csalogató hatás itt sem kérdés, viszont van benne annyi tartalom, hogy jó ideig ott tartsa a halat a környéken, míg a következő dobásunk majd odaér. Amint azt említettem, erre a benti távra egy erősebb botot használok. Supernova Lightfader 360, a klasszik. A főzsinorom 18-as süllyedő monofil, és be van kötve egy 6-8 méter, szintén 18-as Daiwa G-Braid fonott dobó előke. A gumizott kosár alapnálam, én más nem nagyon teszek fel metódhorgászathoz. A fonott előke kicsit vastagabb, 13-as, és a horog jóval nagyobb. Az orsó pedig a 4012-es kódú, kb. 50-55-ös méretű Fader Edition, ugyanebből a Daiwa Lexa W-ből, ami ezzel a körülbelül fél fordulat alatt nyitható quick drag gyorsfékrendszerrel a közepes méretű nyeletőfékes orsókat is helyettesíteni tudja. Erre a távra direkt nagyobb csalit is teszek. Szeretném, hogyha messziről látszana, hiszen nem ugyanarra a helyre fogok dobálni, és valamennyire szelektáljuk is le az apraját, ha lehet. 10-es méretű ananászos wafter, és a nagyobb méretű kosár, nagyobb tömködővel, ezzel a tartalmas Monster G halaskajával. Az első dobás 50 méter köré megy. Amint látjátok, közben elállt a szél. Ez lehetővé tenni egyébként a pontos horgászatot is ilyen távon, de nem célom, keresem most a nagyobb méretű halat. Sok hal van nagyon ebben a vízben, ez nyilvánvaló, de szeretnék fogni valamit, ami nem ilyen kiló másfél.
szépen lerostált és előkészített metód kajának pár órán keresztül nem lehet gondja kiszáradással, viszont egy olyan szeles napon, mint a mai, egész napos horgászat után igenis megér egy kis spricnizést. Fontos, hogyha nedvesítenünk kell valamiért, akkor azt mindig permetezővel tegyük az ilyen apróbb szemű etetőanyagoknál, és ne kézzel. Ezen a hosszabb távon is ugyanakkor a hal jött első dobásra, viszont most másodikra talán nagyobb. Most már beértem a fonott dobó előkéig, és olyan durvább az egész mozgás, mondjuk a bot sem ugyanaz, de egy kicsit nagyobb. Végre átléptük a 2 kilós álomhatárt, ha nem is sokkal. Intenzíven látogatott vizekhez szokott horgásznak felüdülés ilyen halakat fogni. Biztos, hogy soha nem voltak még horgon. Ez a harmadik halunk bentről. Úgy néz ki, hogy nem ma dőlnek majd meg a méretbeli rekordjaink. De hát csodapeca ez így. Jég után egy nappal. Ritkább a kapás így, hogy szétdobálok, nem egy helyre horgászom, mint ahogy tettem azt egész délelőtt. Ez a 3 hal, ez sokkal hézagosabban jött, de talán egy picit nagyobbak. Én ezzel az újabb 2 kiló fölötti hallal búcsúzom tőletek ma. Köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a koratavaszi metodos pecán. Remélem nektek is tetszett. Találkozunk a következő részben. Addig is! Sziasztok!